következő. Szervusztok! Ma jöttünk hozzátok negyedszerre. Ma annyi lesz a kis foci foglalkozás, hogy az elején pici szögdelések lesznek, megtanulunk, hogy kell szögdelni. Utána játszunk majd a labdával, kis labdás ügyesség dolgok lesznek, aztán megint lesznek a végén játékok. Oké? Na. De nem foci. Foci, hát az lesz a játék, a foci játék, az lesz De a miért legfontosabb. videóznak? Fölveszik kamerára, hogy milyen ügyesek vagytok, és a szüleitek meg tudják nézni azt, hogy ti már mennyit fejlődtetek. De Jó? hol a Facebook? Hol nézik meg? Ez jó kérdés. Hát például a Facebookon. Facebookon, a számítógépen meg tudják majd nézni, Vagy a tévében. vagy a tévében, Vagy a telefonon. Vagy a tableten. Nagyon okosak Tableten. Na, Integes most azt kellene megcsinálnunk, hogy minden kis focista beállna egy bójához, úgy, ahogy most én állok, hogy a lábak között van a bója, és abban az irányban néz. Jó? Mi meg Gyerünk, nézzük, hány, keresem mindenki egy gólyát, gyorsan. mindenki gyorsan Futás, egy futás. bóját. Jó? Egy gólyához egy ember. Egy bújához egy ember. Ott még van elől bója, ott még van elől. Bója, gyertek nyugodtan, ugye? Ha minden igaz, pont annyit tettem ki. Figyeljenek. András már nekem nem maradt. Hát a Józsi bácsinak nem maradt, mert ő nem olyan ügyes szinten, úgyhogy ő neki most nem. Olyan vagyok az Nekem sem. Na, egy pici bemelegítő jelleggel elkezdünk szépen sétálni, úgyhogy a bója a lábunk között van. Oké? Na, gyerünk, sétáljatok, csak azaz. Mi van Dávidkám, a kamera fontosabb, mint az, hogy mit csinálunk, igaz? Jó, és a kezünk a testünk mellett van, jó? Nem Kezdjük a testünk hátul. mellett, jó? És akkor most picit elkezdünk, figyelj! Elkezdünk most egy picit gyorsabban sétálni, szinte már majdnem futunk, de a bója mindig a lábad között Figyelj, ne van. lépj a bójára. Oké? Bója mindig alá. És akkor most már futunk. Figyelj a bójára, oké? Ne hagyd el a bóját. Jó? Emeld a térdet, emeld följebb a térdet. Jó? Emeld följebb a térdet. Bója láb között. Jó, nagyszerű. Beállítom előtte, persze. Nagyszerű, nagyon jó. Persze, persze. Lábas között mindig, jó? Nagyon ügyes. Most úgy fogjuk csinálni, hogy futunk előre és hátra, és a lábunk között van a bója. Jó? Picit bemelegítünk, Jó, és akkor és utána elküldöd ezt fogunk egy nekem? kicsit majd szökkelni. Amit mondtál? Azt elküldöd e-mailbe, amit mondtál? Előre, hátra. Azaz. Most megint a bója között van, bója két oldalán van a lábunk, és most emeljük föl a térdünket. Mindenki magas térd, gyerünk. Emeljük a térdünket, gyerünk. Azaz. Próbálj nem állni. Nagyon jó a széle, az nagyon-nagyon széle. Az gyönyörű. És emelem a térdemet. A Dávidé is nagyon jó. Bravo, mozgass a karod, Dávid. És akkor most figyelj, picit megállunk, hogy fújjunk egyet. Elfáradtunk. Most majd a sarkunkat fogjuk emelni, ezt nézd. Sarkalat fogod emelni, ugye? Sarkalat. Úgy. Kicsit előre lehet dőlni. Úgy. Készlelés. És mozog a kar, de a bója mindig a lábad között van, jó? Azaz. Ki az, aki már elfárad? Na próbáljuk meg, jó picit megállunk. Most próbáljuk meg egy olyat, hogy a bója marad a lábad között, és amikor előre futsz, akkor térdemeléssel futsz, amikor hátra, akkor meg sarok. Nézd, előre térdemelés, hátra sarokemelés. Ezt próbáljuk meg, ez jó nehéz feladat, jó? Az nagyon jó, nagyon jó. Előre tér, hátrafelé meg sarok. Azaz. És mindjárt rámegyünk a szögdelésekre, mert ma az lesz a fő dolog. Jó? Azaz. Az nagyon jó, nagyon jó. Jó, picit még a lábizmainkat megállhattok. Most úgy próbálunk meg, figyelj, hogy amikor előre megyünk, akkor sarkunkon megyünk, visszafelé pedig lábújhegyen. Jó, lábújhegyen. Ez könnyű, igaz? Bemelegítjük a lábizmainkat, és akkor utána szögelünk majd egy nagyon picit. Jó? Hátrafelé lábújhegyen, előre meg sarkon. Úgy. Na! Ki az, aki úgy gondolja, hogy bemelegített kellőképpen? Én úgy gondolom, ti is bemelegítettetek? Na! Most következik az első feladat. Páros lábon fogunk szögdelni. Mindig hajlik a térd, és mindig fölugrunk, de a bója még mindig a lábunk között van. Azaz. Jó, hát ez nagyon megy. Hát ez nagyon jó megy. Nagyon jó. Úgy. Na, nagyszerű. Picit megállunk. Következő. Most úgy próbáljuk meg csinálni a szögdelést, hogy amikor szögdelsz, akkor a kezeddel mindig fölfelé lendítesz, jó? Hopp. Lendíted a karodat. Úgy. Nagyszerű. Azaz. Jó, most egy még nehezebb feladat. Figyelj.
legugolsz, és abból szögdelsz, utána megint legugolsz, és megint szögdelsz. Lehet mondani, hogy fel! Igen. Na próbáljuk meg egyszer! Mindenki legugol, igen, 1, 2, 3. Na még egyszer legugol. Na még egyszer legugol. Jó, és akkor most próbáljuk meg ugyanezt, folyamatosan és mindig kiabáljuk, hogy fel. Jó? Figyelj, ahogy én. Hát én már elfáradtam. Na! Most úgy próbáljuk meg megállni, hogy a bólya a páros lábunk mellett van, az egyik oldalon teljesen mindegy, tetszőleges, jó? Tehát a bólya oldalán állsz. És át fogjuk szögdelni a bólyát jobbra meg balra. Nézd, ahogy én. Átszögdelsz, picit megállsz. Úgy. Aztán visszaszögdelsz. Aztán megint átszögdelsz. Jó, a bólya fele. Na hadd nézzem. Jó? És át. Hú, te mekkorát tudsz szögdelni. Azt a mindent. Azaz oda ér a Nórika mekkorát ugrik. Hoppá! Nagyon jó szólt, jó? És akkor figyelj! Na, Buci. És akkor most lehet folyamatosan, nézd, figyelj! Jobbra, balra, jobbra, balra. Az nagyon jó látni, hát azért az már látszik. Na meg! Lett a bójád! Úgy, na most változtatunk. Most előre és hátra fogunk szögdelni a bóját. Nézd! Hopp, hopp. Hátrafelé nehéz, jó? Ugye, látod, ne is bukfenc, ez semmi baj nincs. Próbáld Gyerünk, előre tartani a hátra. lábadat, jó? Előre hátra. Az nagyon jó. Gyerünk. Azaz, Ezután már csak 2 feladat lesz szögde, és aztán utána kezdjük majd a labdás dolgokat. Gyerünk. Hátra, előre. Aki legügyesebb. Zsandár vagy. Figyelj, aki a legügyesebb, ő folyamatosan szögdel. Nézd így, ahogy én. Na, Dominik, menni fog? Úgy. Nagyon jó. Ne a bójára. Elfáradtál, igaz? Jó. Na most következnek a legnehezebb feladatok a szögdelésbe. Képzeljétek el az, amikor egy lábon kell szögdelni. Figyelj, ráállsz az egyik lábadra, és picit mindig szögdelsz rajta. Oké? Egyensúly kell, egyensúly. Amikor elfáradsz, átszögdelsz a másik lábadra, és szögdelsz a bólya fölött, ugye? Aztán megint átszögdelsz azzal, amelyikkel kezdesz. Na, próbálj a bólya fele. Noel, egyik lábadon vagy, nézd ide, ezen a lábadon vagy, és csak átszökkenj. Hopp, szökkenj ide azzal a lábad. Azaz, igen. Próbáld lábújhegyen. Figyelj! Jó? Figyeljünk picit. Az nagyon jó. Figyelj! Kettőt szögdelsz az egyik oldal, figyelj! 1, 2 és a másik oldal is 2. Jó? Úgy, nagyon jó. Gyerünk! Majdnem ráugrottál lábra, nem baj, semmi baj. Oda nézd, hogy gyerünk, Herdi, bólya fölött. Ide, oda. Jó, és onnan. Az, figyelj! És akkor most jön a vége. Ez olyan, mint a futás, amikor szögdelsz egyik lábról másikra. Mutatom a különbséget. Ez az, amikor futsz, ugye? Amikor futsz a bólya fölött. Mikor szögdelsz. Hopp, hopp, hopp. Így helyezzük át a testsúlyt egyik lábról a másikra. Látod? Először, bocsánat, rosszul mondtam. Először csak lassan. Nézd! Ráugrok az éjjel, megállok, aztán megállok, aztán na mi van? és utána Mi van egyre már? gyorsabban, jó? Mi történt? Ezt úgy hívják, Sebed van, hogy de viszont nagyon jól helyezés. Azaz, úgy. Nagyon jó. Lehet egyre gyorsabban, mint mondjuk. Azaz. És egy kicsit gyorsíts meg. Hoppá! Tudod, zsűket a kecket! De mozgás az maradjon ugyanaz, jó? Úgy, nagyon jó. Azaz, Dini. Most kérek szépen egy olyat, hogy mindenki adja nekem oda a bójáját. Gyorsan fog meg, gyorsan, ki lesz az első? És amikor odaadta, akkor megy az Attila bácsihoz egy labdáért. Figyelj! Jaj, bocsánat. Most jön egy kis labdás ügyességi feladat, erre építve, és utána már jönnek a játékok. Nézd arra! Én szeretem a kidobót. Figyelj! Azt szeretném kérni tőled, hogy körülbelül ugyanoda álljál föl, ahol az előbbi gyakorlatnál álltál, jó? És legyen mondjuk a kezedben a focilabda. Jó.
Kinek kell még? Ez nagyon puha, ez a labda. Nem tudok fejelni. Tényleg? Nem muti? Igen, nagyon jó volt. Én egy tudok Szép volt, fejelni. Dávid. Még egyszer. Egy nagyon picivel jobban fejelsz, mint én, de majd mutatsz nekem úgy. Na, első feladat, mindenki megtalálja a helyét. Előbb ugorja. Elmentettem meg a helyemet. Nekem így van. Mert Figyelj! Olyan nekem nem. neked nem sikerült? Ha? Bagasz. Neked nem sikerült? Kereskedünk a labdával, figyelj, ilyet már csináltunk. Bravo, szép volt a lövés, csak most nem az a feladat. Szépen azt csináljuk, hogy megint elkezdünk futni így a labda fölött. Picit futunk így a labda fölött. És akkor amit szoktunk régen, emlékeztek, hogy picit a labdát mindig megütögetem a belsőmmel. Oké? Úgy. Ó, gyerekek, ez nagyon-nagyon jó. Én belsővel próbálom. Nagyon-nagyon jó. Gyerünk. Nem csak belsővel. Hadd nézem, az Marni, gyerünk. Táncoltasd a labdát a lábad között. Jó mondtál, mint a labda. Csak mindig érjél bele. Oké? Nem diszkóban vagyok. De hol jársz? Te ne szórakozzál, látom, hogy szórakozol. Tedd a labdát és a lábad között. Figyelj! Jár a labda. Oké, új gyakorlat. Megint egy picit szöktelés jellegű. Az egyik lábaddal ráállsz a labdára, ugye? Ráállok a labdára. Nem olyan nehéz, de azért mégse könnyű, mert meg kell állnod, ugye, egy lábot. És akkor szökdelünk egyik lábról a másikra, úgyhogy mindig ráugrunk a labdára. Először picit lassabban, aztán meg kicsit gyorsabb. Én ezt szoktam apával gyakorolni. Tényleg? Na, hadd nézzem. Kimenni akkor kertbe és ilyen kicsit fákon. De azért Dávid, remélem jobban megy, mint a kukáddal. Na hadd nézzem! Az. Nagyon jó, Márkés nagyon jó. Hadd nézem, Lili. És a másik, azaz, és ugrok rá. Úgy, azaz, nagyon jó. Nézzél, hogy csinálom. Most ezen a lábommal helyezkedek el, most te azon átugrasz, akkor már a másik Megyünk lábommal. föl. A Noelt nézzük meg. Azt nézzük meg a Noelt. Oda néz. Oda néz. Nagyon jó. Jó, egy picit figyelj mindenki, de nézzük meg a Noel, gyerekek. Ezt nézzük Mutasd meg. be, Noel, hogy kell. Az, de hát jobban csinálja, mint az edzők, sajnos. És akkor egy nagy tapsa Noel. Nagyszerű Jó, volt. na, akkor menjünk tovább. Ezt már biztos a Noel se tudja megcsinálni, hogy amikor szökdelsz, akkor picit mindig beleérsz a labdába, és picit elhúzogatod a labdát. Talpal egy kicsit. Talpal, Na, hadd nézzük. Az, és ne is csücsüti a labdát. Nagyon ügyes voltál. Nekem az már nem lenne, jobban van leülni, nem tudnék csak felállni. Nagyon jó kis Igen? Igen, Barna. Bravo. Gyerünk, azaz, hadd nézzük. Ez is szuper jó. Ez is szuper jó. Nézd meg a Barnit, milyen jól csinálja. Ó, Barbikám, hát azért látszik, de a többieké is nagyon jó. Hadd nézzem, nagyon jó. És szökesz, és beleérsz picit. Azaz, vigyázz, hogy el leess, vigyázz. Márknak nem megy? Márk meg tudja csinálni? Jó. Na, figyelj! Egy nagyon picit, most pihenünk, úgy pihenünk, hogy a labda a lábunk alatt van, és akkor előre-hátra megy a labda, ugye, amit ezt is csináltuk már, és ez látszik is, hogy már ezt csináltuk, mert ez már nagyon jó. Ó, hát ezt mindenki tudja. Nagyszerű. Jó, próbáljuk meg a másik lábunkkal is, jó? A másik lábunkkal is A próbáljuk. másik láb. Jó, mind a két lábával tudja, köszönjése, de azért nem. Jó, figyelj, és akkor most ugyanez csak oldalra, nézd, ez nehezebb. Ez picit nehezebb. Oldalra. Nem, csak akkor nem voltál itt, Dávid, tudod, amikor ezt gyakoroltuk? Még nem. Megjavult. Megjavult. Gyerünk, A azaz, utca megjavult. azaz. Nagyon jó, gyerünk, nagyon jó. Azaz. Jó megy. Nórika, elálmosodtál? Ha? Úgy. Nagyon társítottál. Elalszik közben. Jó. Nemhogy is. Na, picit most megpihentünk. Figyelj, Nem mindig lesz. most picit megpihentünk, most nagyon gyorsan csinálunk 4 csapatot, és játszunk egy sorversenyt. Mondom ki jó? hozzám, jó? Én kérek szépen magamhoz 4 ember. Kérem a Lilit, a Barnit, az Egy helyen Emmát. 5 lesz, a leggyorsabbat 5 legyen. Lili, Jó, Emma, 4 ember Barna, hozzám, Adi. 4 ember a Józsi bácsihoz, 4 ember a Gábor bácsihoz,
4 ember pedig az Attila bácsihoz. Ez már itt 1, 5. 2, 3, 4, 5. Gyere, Pali, gyere, gyorsan. Gábor bácsi. Jó, gyere. Gábor bácsi, tedd fel a kezed. Jó, ez a 4 ember. Ki van bele? Ott a labdát, nézd. Jó, nincsen senki. Ez fölmész. Mindenki labdát, úgy, 2, 4. Gyorsan szaladj oda a Gábor bácsi. Kinek nincsen a kezében labda? Nekem nincs. Jó. Arra, vete, nincs kettő. Arra, vete, nincs kettő. Arra, vete, nincs kettő. Gyere. Már kis velem van. Jó, figyelj. Igen? Akkor így nyertek? Az győztek? Ki van még velem? Mori? Ki van még velem? Négy? Jó, figyelj. Azt kérem szépen. Még öltöző? Na, kérem szépen ezt a két csapatot, hogy jöjjön ide, tegye le a labdáját ehhez a bójához. És menjetek oda a túloldalra a citromsárga bójához. A citromsárga csapat ide tegye le a labda mögé, vagy a bója mögé a labdáját, egy helyre. Az a két csapat hozza a labdáját ide, mögé a bója mögé. Gyertek velem! Ide, gyerünk, ide tegyétek le úgy, mint a többiek, ahogy letették, jó? Narancssárga. Úgy. És az a csapat, az utolsó a bordó, pedig ide tegye le a labdáját. Futás. Gyere, ide tedd le gyorsan a lasztilat. Úgy, de ne keverjük össze, ide a 4 labdát, jó? Ide. Ide, és azt a negyediket is kérem Jó, és szépen. ide jöttök el. Ide. Jó. Álljunk fel szembe. Az én csapatom. Gyertek, Ádi. Oda gyertek a bólya mögé, jó? Figyelj! Oda a bólya mögé. Nagyon egyszerű lesz a feladat, én be fogom mutatni. Sorversenyt fogunk játszani, viszont mivel ma a szögdelésekkel foglalkozunk, ezért a sorverseny is egy kicsit szögdeléssel ér. Az első feladat az lesz, hogy mindenki a jobb lábát, mindenki álljon el a jobb lábára. Neked az a jobb lábam, amelyik ehhez az Működni aljához akarom, közel. remélem tudjuk. Mindenki álljon a jobb lábára. Hadd nézzél, amíg jobb lábára. Tehát mindenki ezen a lábán áll. Ez a jobb oldal. Na, mutatom a feladatot, figyelj! A félpályáig, tehát a fehér vonalig el kell szögdelned a jobb lábadon, nézd, mutatom a feladatot. Elszögdelsz a jobb lábadon, innen kifutsz a labdádért, megfogod, visszafutsz, és kézráütéssel váltasz. Mehet a következő, ő is jobb lábon mutassuk be, jobb lábon elszögbe, mert van oda a félpályáig. Hát Oda néz, oda néz. Ott már nem kell utolni, már futsz és hozod a labdára. Az én vonalam is És kell, neki jó? rájutsz a kezére, és jön a következő. Jó, elég lesz, mert elfáradtok, elég lesz. Gyere, Viktor, gyere! Viktor, kérem szépen, Laci, ügyes Jó, voltál, hát ügyes most csak vagy, bemutatom. Ez lesz majd a feladat. Akkor van vége a gyakorlatnak, amikor, figyelj, amikor mind a 4, illetve 5 ember egymás mögött áll, és a jobb kezében van a labda, mivel jobb lábon szögdelt. Jó, tehát jobb kezedben lesz a labda, és itt állsz. Akkor van a vége. Figyeljünk arra, figyeljünk arra, hogy ne ütközzünk. Lárika? Hogy ne ütközzünk össze. Jó, tehát próbáljuk meg a saját kárunkon maradni. Jó, és Figyelj, hogy gyorsak legyünk, jó? Attila bácsi fogja indulni. Gyorsan figyelj! Csipszóra megy! Csipszóra. Raj! Gyerünk, meg! Gyerünk! Futás! Bekapok egy labdát és megyek vissza. És indulhatsz, Ádi, indul el. És futás! Ez nagyon szép szögdelés. Hallod, Ádi? És egy labdát felveszel, és futás vissza. Ez nagyon jó. Abban nem volt szögdelés, nem vagy tovább! Lehet, És indul gyorsabban. a következő. Gyerünk, Laci, gyorsabban pusztál. Felveszek egy labdát, és megyek vissza. Futás! Azaz! És most már megfogom a labdát, és megyek vissza. Futás! Jó. Na, akkor elmondom.
elmondom, hogy mit látok. Szólják, hogy ne támaszkodjon oda. Elmondom, hogy mit láttam. Egy picit még egy ilyen ismeretlen volt ez a dolog, úgyhogy ezt most meg tudjuk ismételni. Csak az a kérésem, hogy ez egy verseny. Amilyen gyorsan csak tudsz, szögd el a feléig, utána pedig amilyen gyorsan csak tudsz, futsz oda-vissza. Jó? Mindenki vigye vissza a labdát oda a gólyához, gyerünk. Ez én csapatommal vissza. Az Ámor bácsi rendesen dolgozik helyzetet. Ez egy számításos tetva. Jó? Gyerekek, félpályáig, félpályáig, jobb lábon kell szögdelni. Oké? Jó, figyelj! Rajtra indul! Rajt! Mehet. Gyere, gyorsan, futás! Gyere, gyorsan! Futás! És már mehet! És jöhetsz Ádi! Ádi! Ott már jó, ott már futás! Labdát felveszem és futás vissza! Gyerünk el! Szögd el! Azért is onnan futok, gyerünk! És gyerünk, gyorsul emberek! Te vagy! És felveszem a labdát, ezt, és futás vissza gyorsan! Igen, az 5-ös egyébként van. Jó, most letesszük ide a labdát, és átszaladunk a túloldalra, átszaladunk, oda gyerünk. Labda marad! Ne vigyük el! A bóját azt ne vidd vissza. Gyertek át, hogy ne kelljen mindig a labdát átcipelni, csak letesszük. Figyelj! Na, most megpróbáljuk. Most mondom nektek azt, hogy most nem a leggyorsabb fog győzni, hanem azt fog győzni, aki mind a 4, illetve 5 ember el tud szépen szögdelni a bal, tehát a bal lábát, ez a bal lábam neked. Mindenki álljon a bal lábára. A legkisebb szálló. A bal lábadon, és utána szaladsz a labdáért és vissza. Jó? Figyelj! Rajtra indul! Rajt! Gyerünk! Végig! A labdát, és már futás vissza, gyorsan! És indulsz Ádi! Gyere Barni! És futás! Amilyen gyorsan csak tudsz, rohanj! Gyerünk, és már jövök! Noel, szögd el! Ez az nagyon jó! Gyere Nadine! Ügyes, gyorsan, futás vissza. Gyerünk! Gyere Dávid, gyorsan! Gyere Emma, gyere gyorsan! Gyere Emma! Az az Emma! Nagyszerű! Futás! Te mit csinálsz, Luca? Na, akkor azt kéne megbeszélnünk, hogy ki akar focizni. Jó! Na, akkor négy csapat. Jó! A citromsárga csapatot kérem ide! Én ezt a két csapatot kérem. A citromsárga csapatot kérem! Gyertek ide! Citromsárga! Már tudom, hogy ki annak az új lánynak beegni. Van egy tábla. Jó, a labdákat tegyük le ide, középre. Oda középre vitt a labdát, add is bácsi. Jó? A citromsárga csapatot kérem enne a sarokra! A narancssárga csapat, az jön ide hozzá. Gyertek! Jó, gyertek ide, megyünk. Hova kell jönni a citromsárga csapatnak, Noel? Oda, narancskék. Akkor... Jó, Figyelj! De kettőket. jó. Gabi, 2-2 van, jó? Figyelj, mutatok. Figyelj. Egyes, kettes, Ott a háromszor. Mi? Háromszor legyen. Jó. Figyelj! egyes, kettes, Kettes, hármas még. Jó? négyes, Kettő, igen, ti együtt lesztek, meg ti is együtt. Hányas vagy? Jó? Hányas vagy? Hányas vagy? Hányas vagy? Figyelj! A Gábor bácsi csapatából kérünk 2 embert oda be a vonalra, meg az én csapatomban az első 2-t a vonalra, jó? Az első 2 picit. Első kettő. Figyelj, játszunk beúlni majd, a másik képen kell, jó? Ide a vonalra. Na nézd, mindjárt. Figyelj! Helybe szöndelsz, és amikor bedobom a labdát, megy a játék Oda 2-2-be figyelj, kapura. jó? Jó? Szurkolni lehet, Helybe jó? szöndelsz, mindenki szöndel, és Lehet lehet a játék. szurkolni! Gyerünk! Gyerünk! Azaz, gyerünk!
Azaz, gyerünk tovább, gyerünk! Gyerünk! Azaz, nagyon jó! Nagy, de szép volt, és a gól, gyerünk! Oda nézz a vissza! Éljél bele, gyerünk! Azaz, Dávid, gyerünk, gyerünk! Gyerünk, már csak 10 másodperc van gólt lőni! 9, 8, 7, 6, 5, lőj, lőj! 4, 3, 2, tovább! Tovább! Vége! Mindenki vissza gyorsan a helyére! Jön a kéket, 3-as, 4-es vonalra, Boldó 3-as, 4-es vonalra, gyerünk! És megy a szögdelés, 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 Ádi szögdelés! és megy, gyerünk, Perc! Amelyik gólt! Amelyik csapat gólt lő! Az az Ádi! És itt a másik labda, figyelj, itt a másik labda, gyere, gyere, gyere! Ezzel megy, gyerünk! Ott a másik labda! Másik labda! Gyerünk, itt a harmadik labda, gyerünk, ezzel! Azaz, gyerünk! Ó, Gabi bácsi, nagy védés volt, szép volt, gyerünk! Bocsánat, mehetsz Ádi! Mi van már? Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Ezzel a lövés, és a lövés! Az az Ádi! Az az Ádi, csak a másik irányból Az az lopott. már! Bravo! Gyerünk már, gyerünk! Azaz, figyelj, 10 másodperc, 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! Majdnem! Gyerünk, figyelj! Szép volt Ádi! Szögdelünk a vonalon, más szögdelünk a vonalon, gyerünk, hopp, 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 hopp! Figyelj! És megy, gyerünk, ott a labda! Gyerünk csajok! Itt a labda, háló! Itt a labda! Nadine! Figyelj, itt a labda, gyere! Józsi bácsi, megmutattad, melyik kapunak kell volt, mutatok? Nem ügyük volt. Figyelj! Na, menjetek el. Gyerünk, gyerünk, mert! Ott a labda! Bravo, Nadine! Hello! Csajok, csajok! Itt a labda, gyerünk, futás! Lőjék gólt, gyerünk! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Vedd tőle! Előre, gyerünk! Gyerünk, nagyon szép, gyerünk! Szép volt a védekezés, gyerünk! Azaz! Figyelj, utolsó labda, itt van az utolsó, csajok! Gyerünk, itt az utolsó labda! Oho! Gyerünk, hopp, gyerünk! Nagy, de szép lövés volt! Bravo, nagy Itt a labda, itt a labda! Arra vidd, arra vidd! A kékek erre hozzák! Hány labdát? Józsi bácsi csapatok! Ez a labda megy, ez a labda Itt a megy! 2 labda megy, gyerünk! Jaj, nincs bent! Mini megmentette, nincs bent! Jó! Jó, jön a 4-es 5-ös! Ügyesek voltunk, gyerünk! 4-es 5-ös, ez az ügyesek voltunk! Figyelj, szögdelünk, gyerünk! Gyerünk, Noel, gyerünk, Gyerünk, Norbi! figyelj! Hopp! Há, nem megy még, gyerünk, figyelj! Hopp! Megy, gyerünk! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Lehet szurkolni! Hajrá! Cipro! Oda, Noel, bravo! Szép volt, szép volt! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Nagyon szép volt! Bravo! Gyerünk! Nem, Noel, már csak a kaput kellene eltalálni. Azaz, Bari, gól! Haj, de szép, hogy gyorsan! Azaz! Jó, figyelj, meg volt, ugye? Megint abból a kékből az 1-es, 2-es, gyerünk, cukromok vissza gyorsan! Vissza, bravo, nagy szedő volt! És már mehet a szögdelés. Ahó, 2 emberke gyorsan, első 2. Ki az 1-es, 2-es? Figyelj, hadnással. Nagyon felkészült. És gyerünk, mehet! Mehet. Szép volt! Azaz, gyerünk, gyerünk! Oda, nagyszerű a sor! Gyerünk, lőd be! Azaz, lőd be, gyerünk! És akkor támadás, és! Szép volt a szerelés, Azaz, Dávid, gyerünk! nagyszerű! Azaz, Dávid, lőd be, gyerünk! Szép volt a passz! Gyerünk, Luca, gyerünk! Gyerünk, Luca! Aj, oda néz! Nagyon
fel van bőszülve, figyelj! De az veled van, Luca! Luca, az veled van! Rúgd a labdát is, jó? Nem kell a lábát rúgni mindig. Büntető, büntető. Luca, igen, Luca rúgja, ugye? Gyere, büntető van! Büntető van! Luca, te rúgod be. Félpályáról rúgunk! Gyerünk, abba a kapuba. Lucát fölrúgták! Várjál, üres kapu van, üres kapu van! Pussál neki, koncentrálj, pussál neki, koncentrálj, jó? Oda be kell rúgni! Megy tovább! Fel tovább, gyerünk, támad meg! Szép volt a lövés, gyerünk! Ugye 10 másodperc, 9, következő 2, gyerünk föl gyorsan! 3-as, 4-es! 3-as, 4-es! Köszi! És hopp! Gyerünk meg! Az A egyből gól volt, szép Bravo, volt, gyerünk meg Viktor! azzal a labdára! Nagyszerű volt, Viktor! Gyerünk tovább, támadni, gyerünk, támadni a labdát, gyerünk! Azzal, gyerünk! A kamerát célozzátok, a Peti bácsi kamerát célozzátok! Rúgd be, Barni! Gyerünk, Barni, tovább, tovább! Vigyázz már, Viktor! Jó, szép volt! Na még egy labda mehet! Figyelj, itt az utolsó labda, gyerünk! Gyerünk, Barni! Vigyázz, mert jönnek! Azaz már! Ádika, támad meg te is, gyerünk! Azaz, gyerünk tovább! Tovább! És csere! Jó, vége, következő. De még a sárga kemény. Igen. 1-es, 2-es, 3-as. Jó, nálunk most a 4-es, 5-ös kezdő, jó? 4-es, 5-ös. Figyelj! Szögdelés, szögdelés, szögdelés. Figyelj! Mindig a csajoké az elsőség. Gyerünk meg! Lövés! Azaz, még egyet lő! Nagyszerű! Jocó bácsi lábát, bokáját rúgjátok, gyerünk! Józsi bácsi besegít a csajoknak! Igen, be is kell. Gyerünk! Aj, de szép, gyerünk szép! Luca, gyorsan keljél fel! Meg ne lássak, hogy ne fekszel! És a lövés, és a lövés, gyerünk! Figyelj egy labdát! Az, gyerünk, nagyon jó! És 10! Azaz, Barni! 9 perc, egy labda! A csajok hozzák! Csajok, gyerünk, Csajok itt a labda, hozzák! gyere! Hopp! És a lövés! Tovább, Gyerünk tovább! tovább, még egyszer! Na! Azaz, nagyon jó! Hello! Gyerünk előre! Gyerünk csajok! Bravo! Aj, de szép lövés volt! Gyerünk, Barni! Azaz, 9! 8! 7! 6! Szép volt a védekezés! 3! Ez az! Jó! Jó, figyelj! Utolsó játék! Utolsó 2-2 játék jön! Figyelj! Szögdelünk, Nadi! Gyerünk, támad, Nóri, megyünk ki! Hova? Hát a csapatomat nem lehet megvenni, gyerekek. Persze! Gyerünk! Gyerünk, mehet! Gyerünk, azaz! Megy az! Próbáljuk meg Bravo, elvenni a Lili! Norintól a labdát! Gyerünk! Azaz, gyerünk tovább! Gyerünk! Megvagy, Lili, megvagy! A szép volt a passz, bravo! Gyerünk tovább! Na most jól tartjuk magunkat! Azaz, gyerünk! Figyelj! És 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Jó! Nagyszerű volt! Na! Halló, visszaívlak, jó? Figyelj! Visszaívlak. Most pedig lejátszuk a bajnokságot. Először játszik, figyelj! Ez a kék csapat ezzel a bordóval, utána az a kék játszik a citrommal, és utána lejátszuk a döntőt. Jó? Oké? Figyelj! Figyelj! Azt ne felejtsd el, most 2 labda lesz, jó? Igen. 2 labda lesz! Fogják az állást, jó? Na Figyelj! figyelj, és indul! 2 labda van, a kapuba álljunk be! 1-0! Aki is ott számod a gól. 1-1! Gyerünk, Vieti, kék, Vieti! Gyerünk, figyelj, itt is a labda! 2! Ott a labda! Gyerünk, 3! 3 gól volt!
szép! Dávid, figyelj! 4-3 a kéknek! Gyerünk! 4-4! Gyerünk, 4-4! Gyerünk! Győztes gólig megy! 5-ig megy, figyelj! Jó! Ezt most megnyerte a kék! A kék visszamegy a tartalókba! Az az narancssárga! Mi van, Luca, nyertetek? Figyelj! Közel majd nyertek. Nagyon szoros csatában nyert a kék 5-4-re! Na nézzük, ki fog bejutni a döntőbe, figyelj! Rajt! Még egyet. 2 labda van. Uha! Több is van itt már. Uha, vigyázz, azt megmondom. Az most 3 van. 3 labdát minden. Igen. 1-0! 2-0! Két csapat figyeljen, már mennek a labdák! Ez nem játszik. Az se. 3-0! Ez nem megy. Adj egyet onnét. Gyerünk, rúgjuk ki a labdát. Ilyen, mert a szikromsárga letámad. Igen. Kékeknek be kell segíteni. Magas pressing van. Gyerünk, 3-0! A citromnak, gyerünk kékek, lőjünk egy gólt legalább! Újra, haza. 5-ig megy! Én besegítek a kékeknek. De! Gyerünk! Figyelj, még mindig 3-0! A kék összeszedte magát egy pici. Ha, és ott lehet lőni a gólt! Aj, de szép volt! Figyelj! Gól! Ha cserezzél! Gól! Még úgy, gyerünk! Már csak egy gól kell a citromnak, a kéknek még 5! Gyerünk ki! Jó! Megvolt! Na, figyelj! Játszunk a harmadik helyért! Figyelj, harmadik helyért! Kék csapat, gyere ide! Megint ti jöttök! Gyere! Gyerünk, játszatok a harmadik A harmadik helyért megy! Figyelj! Melyik a kapuja? Melyik a kapuja? Nem, ez a mi kapunk, az az ellenfél kapuja, hova kell gólt rúgni? És ott hova kell megakadályozni, hogy ne rúgjon a gólt? Igen. Figyelj! Rajt! Két labda van! Azaz, gyerünk! Szép volt! Bravo! Vigyázzadjon a labda, csak meg kell rúgni! Szép védés volt, Nóri! 1-1! Gyerünk el tovább! Gyerünk! 1-1 az állás! Gyerünk! A másik kapuba kell, ugye? A másik kapuban itt volt, oda! Attila bácsi, álljunk jól nézve! Gyerünk, azaz! Itt a labda, gyere, vedd el tőle! Szép volt a labdavezetés! Jaj, de fáj! Szép volt már! Figyelj, 1-1 az állás még mindig! Figyelj, győztes gólig megy! Narancssárga nyert! Hol lett a harmadik? Figyelj! Narancssárga csapat idejön! Mentek átmentek oda! A két mellé áll és megfogja a hálót. Két csapat ide, gyere val erre, gyere a hálót. Melyik a mi kapunk? Melyikre kell gólt rúgni? Nagyszerű! Figyelj, egy sárga meg egy tilos labda játszik, vagyis hogy narancs, vagy milyen ez. Figyelj! És rajt! Figyelj! Fogja a hálót. Tovább! Fogja a hálót. Gyerünk, Noel, cserezzünk! Azaz, gyerünk! 1-0! Ott a másik labda, gyorsan rúg be azt! Gyerünk! Azaz! Noel bomba! A Noel bomba! Gyerünk! Másik kapura vissza! A másik kapura támad, a másik kapura. Azaz, nagyon jó!
Hozd ki onnan, gyerünk gyorsan, lőd be! Adán Dominik, nagy védés, Noel! 3-0! A Nadine nem tudjuk tartani. Nagyon ügyes. Ki a citromsárgának az edzője? Azaz, gyerünk 3-0! Azaz, tovább! Nem érünk bele késsel. Figyelj! Figyelj! Gyerünk! Az utolsó! Vége! Ott! Jó! Szép volt! Na, Kapcsoljuk meg a citromsárga csapatot! a citromsárgát! Jó! Gyertek ide egy percre mindenki hozzám! Gyertek ide! Na, egy dolgot szeretnék tőletek kérdezni, hogy az edzés nagy részében mit csináltunk ma? Mit gyakoroltunk? Szögdeléseket, ugye? És mi volt a másik, amit mindig csinálunk? A foci, ugye? Ügyesek voltatok, nagyszerű volt, nagyon meg voltunk elégedve, mert ahhoz képest, hogy milyen sokan voltunk ma, ahhoz képest nagyon fegyelmezettek voltatok, és nagyon ügyesen fotbaloztatok. Jó? Na most azt kérném szépen, hogy aki jelző trikó van, ők mennek az Attila bácsihoz, aki nincs jelző trikó, ők a Gábor bácsihoz, és a jelző trikós mondja, hogy hajrá! A trikó nélküli pedig azt, hogy Zete. Kérem, mondjuk egy jó nagy zsebét. Figyelj! Hajrá után. Nagyon. Hajrá! Zete! Egyszer hangosabban! Hajrá! Zete! Leghangosabban, gyerünk. Hajrá! Zete! Jó, figyelj! Aki jelző trikó van, az gyorsan vegye